Családi házat keresel? Nagy kerttel Budapesttől mindösszesen 20 kilométerre? Van egy szuper ajánlatom. Pilisvörösváron járunk a város központjától mindösszesen pár perc sétára, egy közel 2000 négyzetméteres telken helyezkedik el ez a 100 négyzetméteres családi ház, amely 3 hálószobából, egy konyhából, fürdőből, külön mellékhelyiségből, kamrából és padlás följáróból áll. Az épület alatt egy 2 méter magas, 80 négyzetméteres szuterén található. Kívül ugyan nincs leszigetelve, de a 3 klímának, a gáz és vegyes tüzelésű kazánnak köszönhetően alacsony a fűtési számlája. A tető 14 éves, a házat 1970-ben 33 000 darab kisméretű téglából nagypapámék építették. A ház mögött egy 50 négyzetméteres szalatli is helyet kapott, a telek második fele körülbelül 700-800 négyzetméter teljesen üresen maradt. Pár évvel ezelőtt belülről teljes felújításon esett át, a nyílászárók és a vezetékek is ki lettek cserélve. Az ingatlan korát meghozottoló állapotban van, a hirdetés linkjét a kommentek között megtalálod.